Szia Dóra! Szia! Régen találkoztunk. Régen találkoztunk, talán akkor is épp egy ilyen beszélgetés alkalmával, ami egészen másról szólt. Most meg egy különös időszakban jöttünk itt össze, amikor az ember némiképp vissza van szorítva, vissza van fogva, mert nem járhat annyit kiállításra. Úgyhogy annál is hatásosabb volt, amikor beléptem most ebben a térbe, vagy ebbe a térbe, és ezek a művek olyan intenzitással szóltak, egyenesen felém, mert hogy az egyetlen látogató hát ez szuper. most. És az első gondolatom az volt, hogy vidámság, a második az volt, hogy játékosság, és amikor közelebb mentem és megnéztem ezeket a tőled nem szokatlan, de számomra mégis váratlan színeket, és hogy ezek hogy vannak összeeresztve, hogyan kevered a színt, vagy hogyan jön ki épp ez a narancs, épp az a narancsága, vagy itt néztem, hát, hogy ez a márványos, sárgás-zöldes. Az a legegyszerűbb dolog az, amikor az embernek ki vannak keverve a színei, például ez a 3 alapszín, a vörös, sárga és a kék, ezen nem változtat, igyekszik, ha újra kell keverni, mindig eltalálni a megfelelő dózist. Dominálni kell az egyik színnek, például amíg hátulról előre jön, hátul a kék az általában beletűnik a térbe, de amikor előre jön, akkor valami más történik vele. Tehát ugyanaz a szín egészen más viszonyrendet teremt maga körül. Én voltam itt előbb, én vagyok a domináns, vagy én voltam legutoljára, de nekem dominálni kell. Ezek működnek itten. De ez megint csak ebből a sajátos és nagyon kézi színkeverésből és áthatásból. Ja, ez az egyik színkeverés. Kérdezted, hogy hogyan? Igen. Aztán van olyan, hogy felfesti az ember a legelsőnek oda került színt, és utána nem ecsettel, hanem hengerrel. Vannak ezek a kis hengerek, és ezt úgy, hogy előzőleg kikeverem a színt, ami oda kerül, és ezt egy üveglapon egyenletesen elterítem, és arról veszem mindig a festéket tulajdonképpen. Tehát nagyon finoman rá tudok menni egy felületi színkezelés, hogy alulról áttűnik még az előző szín, ahogy akarom, erősebben vagy kevésbé, és még le is lehet törölni, ha muszáj. Úgyhogy melyik márványosságra gondolsz? Erre a sárga-zöld. Ja, hát az például az egy nagyon jó találás, az pont egy ilyen lazúros szín. Mert nem homogén. Igen, nem abból van, ami a körülötte lévő, hanem, illetve abból, csak másképpen. És egy pillanatra belelestem a vázlatkönyvedbe, és láttam, hogy pingvinekről van szó, különösen a két mű esetében. Tőled ez ritka, hogy valamit így nevesíts, főleg ilyen. Tehát volt ez a néhány darabos, 3 vagy 4 ilyen nagyméretű, ilyen lapokkal készült ilyen színinstalláció, tulajdonképpen stages, illetve színpad alapon, ami visszautal egy kicsit az József Albersnek a színhasználat, illetve a szín kutatására, mert ő állapította meg, hogy ezek olyanok, ezek a színek, mint a színészek, illetve aktorok csinálnak valamit, és egymással valamilyen intenzív vagy kevésbé intenzív kapcsolatra lépnek. Egyébként korábban is már az előző sorozatoknál is volt olyan, hogy valami történik, tehát megtámaszt, vagy lecsúszik, vagy szóval valami elementáris dolog történik, és itt pedig az van, hogy van néhány réteg, ezek alapszínt viselnek, tehát vörös, sárga és kék, és ezekből jön létre tulajdonképpen ez a sokféleség, és az egymást átfedésből a színváltozatok. Tehát nem én csinálom őket, hanem ezek maguktól adják magukat, és ez egyfajta elevenséget jelent valószínűleg, és egy korlátozatlanság, tehát az, hogy nem nézem azt, hogy hű, most ez így kicsit visszább, kicsit odébb, hanem ami jön, az itt van. Igen, itt nagyon bejön a színpad, vagy a színre vitele, mint absztrakt játék. Ahol ugye rájönnek, hogy ott a figura nem érdekes, a történet nem érdekes, ami érdekes az, hogy a színek és a formák egymásra hatásából, hogy lehet valamiféle absztrakt hát igen, látványt létrehozni. Hát ez rám is hatással volt, amikor a főiskolára kerültem, mint tanár, és tulajdonképpen én magam elkezdtem foglalkozni olyasmikkel, amikkel korábban nem, mert magától értetődő volt, és akkor viszont kialakultak ezek a viszonyok, amik a Bauhausban is működtek egymás között. Én tulajdonképpen ebből a, nem tudom, 10-valahány év tanításból, amit egyrészt az Iparművészeti Főiskolán fotó szempontból, tehát a fotogramok kapcsán tanultam magamtól, meg másoktól, nem úgy, hogy konkrétan, hanem a munka folyamatában tanul az ember.
Akkor meg az egész képzőművészeti főiskola időszak, aminél az Alberts erősen belejátszott. Különösen az elején, amikor ott álltam egy csomó gyerekkel, akik a barlára azt mondták, hogy ez a szín. Mondom, ez nem szín. És akkor volt egy néni, aki gyönyörű hófehér teste volt, öreg néni, és ráültettem egy türkiz terítőre, amit direkt 1000-re vásároltam a boltban. És a néni rózsaszín lett. És erre azt mondták a gyerekek, hogy elvetted tőlünk a színeket. Pedig ordítottak a színek, gyönyörű volt. Szóval rengeteget tanultam ebből az időből. Arról nem is beszélve, hogy még az Erdélyi Miklóssal csináltuk ezt a gancmávagos kört. És Erdélyi Miklósnak nagy gyakorlata volt emberekkel való bánásmódra, meg volt ez a 2 nagy fia, akiket állandóan dolgozott tulajdonképpen, és én nekem meg se gyerekem, se környezetem fiatal. Úgyhogy én ebből rengeteget tanultam, és a főiskolán el is kezdtem ezt a dolgot aktiválni, ezt az én tudásomat. És nagyon jól működött, szóval egyfajta ilyen szabad, és mindenkitől azt megvárni, amíg hoz valamit, és arra ráépíteni dolgokat. Ez akkor elkezdett bennem is működni. És ez saját munkásságomra is vonatkozik igazából. Először volt ugye a kvázi képek sorozata, amit hogy mindig függőleges, vízszintes, átlós csikók, és mindig az egyszerű színeket, alapszíneket használtam, mert azoknak az együtteséből jönnek létre mindig új színek. Kevert színekből nem jön létre jó új szín. Tehát ott egy vörös, a komplementerje, a zöld, mondjuk elbi komplementerje, akkor a narancs, a türkiz, a sárga, a lila, és ezekkel dolgoztam 8 színnel, amelyek előállítottak egy teret egymás között, és ezek között időbeli felkerülés, tehát odafestés van. És akkor ebből a rétegek egymásra kerülése, a tiszta színek használata, és egyfajta dinamizmus jött létre, ami sokáig eleven maradt, és kiállításokon nagyon jól működtek, és mindig egy kicsit odébb. De mindegyikben ott van ez az időbeliség, tehát a színek melyik volt előbb, melyik későbben. A kvázi képeknél az volt az utolsó, hogy a lilát festettem fel utoljára, és amíg egy tarkaság működött a színek között, tehát az összes 7 színből, és a lila jött, és az olyan nagy gyerekek csönd. Ez lecsöndesítette az egész terepet. Tehát adott egyfajta komolyságot és biztonságot ennek. És itt most már a lila egész más szerepet, illetve szerep nélküli esetleg. Tehát ami állandóan jelen van, ez az eltolódás, mint alapelv, és ez egy nagyon régi formálási módszer, amit használta. Ezekben a munkákban is benne van az eltolódás. Mindegyik réteg, tulajdonképpen ha nézed a kéket, a sárgát vagy a vizét, akkor ezek függőleges felületek, pedig ilyen nyújtott oblongumok, téglalapok. És ezek egymás között lépegetnek, tehát az egyik előrébb van, vagy a másik hátrébb van, de néha csak a látszat ez. Igazából nem így van. Az érdekes, hogy mit implikál, ugye, hogyha belépünk ebbe a térbe, látjuk. Tehát benne van ez az időbeliség, a mozgás, és a színeknek ez talán a játékosság által a megszemélyesítése, hogy a lila erőszakosabb, vagy a kék hátrahúzódóbb, vagy inkább hidegebb, melegebb. A te életműveletből nekem is van egy ilyen határozott dolog, hogy mi volt az a pont, ahonnan másként nézek, vagy ahogy közelebbről nézek, vagy ahogy bensőségesebben nézek, és ez nem volt más, mint 1970-ben a nagyon magasról lejtett lemez, ami egyrészt ennek a nyomhagyásnak, ennek a direkt nyomhagyásnak, és az elmozdulásnak is számomra valamiféle origója volt, ez a fluiditás, hogy mi volt a kezdet, mi a vég, megnyitott egy ilyen utat, ami egy luklet, vagy egy ilyen megsértett lemez, amin keresztül így kiáramlott a konceptuális gondolat. A létrejövés, meg a létrehozásnak ez a konceptuális folyamata játszódott át aztán a geometrikus képalakításba. Hogy ezt én látom csak ilyen... De jól látod, mert ez az időszak. Számodra ez, hogy
Nem, ez jól látod, mert ez volt az időszak, amikor megszabadultam a narrativitástól. Tehát az, hogy addig is igyekeztem mindig tiszta formákkal dolgozni, amennyire lehetett, és ezért rajzok is mindig ilyen egyszerű, tiszta, emberi formák, szóval mindig a Picasso-t utánoztam. Egyik portrérajzát azt akartam utánozni, és sikerült is. Tehát, hogy teljesen tiszta, térbeli vonalakkal, csak vonalakkal megfogalmazni valamit. Ez a tisztaság, tiszta egyszerűség, amivel megpróbáltam, az egyre elementárisabb mozzanatokra is vonatkozott. Például a leejtésre, vagy az, hogy végigmész egy tiszta padlón piszkos lábbal, és akkor ott marad a nyomod. Szóval ilyesmikkel. És ez egyúttal mindjárt beleszólt a nyomtatott grafikába is, tehát egy magyarázólag hatott utólag erre az egészre. És ez olyan természetes dolgok ezek, szóval nem is gondoltam rá, hogy itt most egy fordulópont van. Lényeg az, hogy megváltam a rajzolt, az elbeszélt világtól. De valahol megmaradt, mint látod. Igen, és ez az érdekes, hogy ugye megválik az ember az irodalmiasságtól, meg a narrativitástól egy bizonyos pontján az életművének a 70-es években, és hogy most ez valahogy visszaszivárog, de ez már a másik oldala, igen, ez már igen. egy ilyen tükrön innen nézzük így. Igen, egyébként ezen én is gondolkoztam, hogy szabad ezt csinálni. Hát persze. Szóval a Hónis, ez a múzeum igazgató, hogy sajnos meghalt már. Igen. Az mondta valamelyik írásában, hogy nekem nem a művészete fontos, valóban nem az, hanem az élet. Szóval. De komolyan, szóval ez nagyon helyes megállapítás. Nem, illetve jó, Az, hogy van, mit tudom én, pop-art, meg ez, meg az, meg amaz, én egyikbe sem mentem bele. Az egyetlen egy a konceptárt volt, azért mert a koncept egy olyat kínált, amit addig nem bírtam belevenni a művészetbe sehogyan sem. Tehát az, hogy valamilyen teljesen jelentéktelen semmiség, ami mégis benne van a dolgokban, és akkor ezt fölhívta a figyelmemet a konceptárt erre a lehetőségre, és akkor beleraktam magamtól. De azt érezni, hogy a koncept az végig ott folyik valahogy így a felszín alatt, csak lett egy ilyen húsra, lett neki terület. Igen, így van. Egyébként ezt megállapították már régebben, azt hiszem, amikor volt magyar kiállítás New Yorkban, vagy nem tudom, és akkor mondta valaki, hogy a konceptesek között én az egyike vagyok azoknak, aki húsos dolgokat csinál. Szóval, hogy anyag van benne. Hát egyszerűen az, mert ez az örömöt jelenti. Igen, meg hogy az életre vonatkozik, abból jön, és annak van egy ilyen valamiféle képekben revelálódó, tehát egy más médiumban kerül át. Örülök a kiállításnak, fantasztikus, 2020-ban vagyok. Jó, hát köszönöm. Jó munkát, jó kedvet. Köszönöm. Meg egészséget.